di giro allo spagnolo e buon divertimento anche per voi. Erzsébet királynéról mesélik, hogy kiválóan lovag volt, mindenféle trükköt meg tudott csinálni lovával, és amikor vágtázni kezdett, bizony lehagyta az őt követőket. Also sie war eine unheimlich gute Reiterin und hatte sogar auch Wettbewerbe mit den Husaren gemacht und nicht einmal hat sogar auch diese Rennen gewonnen. Und wie Sie sehen, sie reitet mit Damensattel, also das heißt, die zwei Beine sind auf einer Seite. A nyereg, amelyet a királyné használt, az úgynevezett dámanyereg, amelyen ülve a hölgyek mindkét lábukat a ló egyik oldalán tudták